Butch! Butch, hagyd most abba a tévézést. Miért? Kedves vendégünk jött. Így. Mondtam neked ugye, hogy apukád hadifogolytáborban halt meg. Tudod, a bácsi kunszszázados. Együtt volt apukáddal a táborban. Szervusz, kiskomám, Butch. Hogy én mennyit hallottam rólad? Tudod, jó barátja voltam apukádnak. Több mint 5 évet húztunk le együtt abban a hanoi pokolban. Hosszú éveket. Remélem, te sosem fogsz ilyesmit a magad bőrén megtapasztalni, de amikor 2 ember olyan helyzetbe kerül, mint apukád meg én, ilyen hosszú időre, természetes, hogy felelősséget éreznek egymásért. Ha én lettem volna, aki nem jön vissza, most Coolidge őrnagy beszélgetne így az én fiammal, Jimmel. De úgy alakult, hogy én beszélgetek veled. Butch, hoztam neked valamit. Ezt az órát eredetileg a te dédapád vette még az első világháború idején. Egy kis áruházban vette, Knoxville-ben, Tennessee államban. Még az első óragyárban készült, ami karórákat gyártott. Addig az emberek csak zsebórát hordtak, és ezt az órát vette magának Erain Coolidge gyalogsági közlegény aznap, amikor útnak indult Párizs felé. Ez volt dédapád órája a háborúban. Viselte minden nap, amíg a háború tartott. És amikor leszerelt, hazament dédanyádhoz, lecsatolta az órát, betette egy kávésdobozba, és ott is maradt. Egészen, amíg nagyapádot, Dane Coolidge-ot nem szólította haza, hogy a tengeren túl harcoljon ő is, a németek ellen. Ez volt a második világháború. Ekkor dédapád odaadta ezt az órát nagyapádnak, talizmánul. Sajnos azonban Dane nem volt olyan szerencsés, mint az örege, tengerészgyalogos volt és elesett. Mint annyian mások a Végszigeteki csatában. A halállal nézett farkas szemet. És ő tudta. Nem áltották magukat azzal, hogy sikerül élve elhagyniuk a szigetet. Így aztán 3 nappal azelőtt, hogy a japánok elfoglalták a szigetet, nagyapád megkért egy tüzért, aki a légierőnél szolgált, és úgy hívták Winaki. Nem látta azelőtt soha életében. Megkérte, hogy hozza el a fiának, akit még sosem látott élve, az aranyóráját. 3 nappal később nagyapád elesett, de Winaki megtartotta a szavát. Amint a háború véget ért, elment nagyanyádhoz, hogy elvigye karonülő apádnak apja aranyóráját. Ezt az órát. És ez az óra volt apukád csuklóján akkor is, amikor a gépét lelőtték Hanoi felett. Elfogták. Vietnámi fogolytáborba került. Tudta, hogy ha a sárgák meglátják az órát, elkobozzák. Elveszik tőle. Apukád viszont úgy tartotta, hogy ez az óra a te örökséged. És nincs az az Isten, hogy a sárgák mocskos kezébe kerüljön a fia öröksége. Így aztán eldugta. Az egyetlen helyre, ahová eldughatta, a seggébe. 5 hosszú éven át hordta ezt az órát a seggében. Aztán, amikor haldoklott vérhasban, nekem adta. És én járkáltam ezzel a fémkrumplival a seggemben 2 évig. Aztán 7 év után hazajutottam a családomhoz. És most... Kiskomám, átadom neked az órát.